Albánia északi részén vagyunk a tengerparton. Innen nem messze volt a fő hadiszállásunk, ahol egy ilyen tujákkal övezett kis telket találtunk, ahol jól is éreztük magunkat, meg szélvédett helyen voltunk, meg mindenkitől védett helyen voltunk. Most meg bejöttünk reggel a tengerparthoz, és innen fogunk tovább indulni. Lekapcsoltad? Ilyen úton megyünk tovább. Most ezt találtuk. Ez a műholdon otthon tök jól nézett ki. Itt meglépésbe haladunk, de hát ráérünk, mert nem hajt a tatár. Időben elindultunk, nem maradtunk a beachen se, úgyhogy most az időnkből kitart. Szembeirányú forgalom. Forgalmi akadály. A jugyáj. Két kiskölök irányítja a dolgokat, de azok most egy elszabadult tehénkét vagy borjút akarnak visszaterelni az útra. Aztán a birkák megunták és levonulnak az útról. Meg a kiskecske is. Kis bicebóca. Megállunk, megvárjuk, mert Így van. kezd elegem lenni ebből a szarutakból. Pedig ő a vállalkozó szellemű, meg a felfedező. Ja, úgyhogy szerintem Egyelőre ezen az úton már elég volt. elég volt, és becsatlakozunk a főutakba. Oké. Elvasztok. Hi! Dzsámi a távolba, de út az nem igazán vezet hozzá, úgyhogy le is mondtunk róla. Meg az összes többiről. Az összes többi ilyenekről is. Hát most úgy néz ki, hogy totálisan, hogy rengeteg helyünk kimarad. Bejelöltem magamnak otthon borászatot, panorámás helyet, strandot, strandrészt, ahol esetleg tudnánk magunk fürdeni, de olyan irdatlan úton megy, hogy 3-4-szer is leért az autó alja, úgyhogy annyit meg nem ér nekünk, visszafordultunk, és megyünk a talán jobb úton megközelíthető Krujészba, és onnan folytatjuk műunkat tovább kirándulásunkat. Ezt itt hagyjuk a büdös személyben. Kávézunk egyet. Oké. Krujé városát látjuk a várból. Panoráma. Így van. A vár maga nem nagy egy szám, de
parkolni, az képtelenség. Ha már úgy van, hogy le akarsz parkolni, akkor már elcseszted. Akkor már 10 perccel előtte kellett volna. A panoráma, az igen, az valami. Még szerencsé, hogy nem kell fizetni a várba, hogy följöjjél, körülnézzél. Van egy múzeum, a Skanderbeg múzeum, azt megnézheted. De mi kihagytuk. Nem értjük a nyelvet. Tisztelgünk előtte és kész, kifordultunk. Itt van mindjárt. No, Kruja várában voltunk, körülnéztünk. Az én érzésem alapján ez a vár ez nem ért annyit, mint az előző kettő, mert nem is kellett annyira megszenvednem érted, de látványban is, és elrendezésében is nem volt olyan szép szerintem, mint a többi. Most megyünk tovább, de 2 képeslapot azért beszereztünk, aztán megyünk, ha tudunk, találunk postát, és a belvárosba egy kicsit körülnézünk. Szigur városában vagyunk, a piacon, és én élvezkedtem, vettem magamnak egy táskát, meg apának vettünk végre szandált, mert ráerőszakoskodtam, de tök szuper. Itt vagyunk ennél az istenverte albán komani kompnál, komp előtt 1 kilométerrel. Hát ez az utolsó 20 kilométer, hát ez valami irdatlan szörnyű. Személyautóval egyáltalán nem ajánlatos erre jönni, annak ellenére ömlik errefelé a turista áradat személyautókkal, mindenféle laposépítésű járművekkel. Végig le fog érni mindenkinek az alja. Hát ezt álmomban nem gondoltam volna, hogy ez a Szkodér felől Komani irányába, ez a gyönge 30 km, ez 3 óra volt körülbelül. De akkor keveset mondok, ha azt mondom, hogy 3, inkább 4 óra volt ez a 30 km, 4 óra. Azért, mert egyesbe kellett menni, megállni, átbukdácsolni a bukkanón. Hát ez valami égbe kiáltó szörnyű egy. Hát le van szakadva, hatalmas kráterek mindenfele. Ez csak terepjáró motorokkal és autókkal ajánlatos. De hát ez ki tudta előre. Évek óta tervezem ezt az utat, ezt a részét pont nem veséztem ki, hogy az idevezető út, ami fölfelé megy Komp, az most milyen út fog minket fogadni. Hát ezt, ha most itt vissza kéne fordulni valamilyen oknál fogva, akkor sírva fogadnék. Most itt kell éjszakáznunk, mert ez a Komp akármikor nem megy. Csak napjában egyszer-kétszer, legjobb esetben mindegyik irányba. Úgyhogy most hála az égnek kifutott ide az étteremből egy kisgyerek, aki informálja az erre jövő tudatlant, hogy hoppá, ne menj tovább, mert a Kompnál nem lehet megaludni. Ugye most itt alszunk az étterem tartójában. Konkrétan egyelőre. Aztán majd meglátjuk, hogy most a Kompig vezető másfél kilométer, hoppá, az még mit fog nekünk adni. Adja Úristen, előre véle. Oké.